Nyáron nem csak az üresen hagyott lakások miatt nő meg a lopások száma, hanem a túl zsúfolt strandok miatt is. A tömegben ugyanis senkinek nem tűnik fel, ha valaki felkap egy táskát a földről vagy a padról, és kisétál vele a strand területéről. Az olykor jelentős anyagi kár azonban egy kis odafigyeléssel megelőzhető, erre pedig a hangos bemondók is rendszeresen figyelmeztetik a fürdőzőket. A szakemberek legalapvetőbb tanácsa pedig az, hogy nagyobb értéket ne vigyünk magunkkal a strandokra. Korábban mindig azt mondtuk, hogy a lehető legkevesebb készpénzt vigye magával. Én azt gondolom most, hogy itt a vírus után láthatjuk azt, hogy a bankkártyás időszak következett el, tehát készpénzt, ha egy mód van rá, senki ne vigye magával, vagy tényleg csak nagyon keveset. A bankkártyát viszont úgy vigye magával, hogy a PIN kód, ami hozzá tartozik, az értelemszerűen nem a bankkártya mellett található. Azt tanácsoljuk mindenkinek, hogy használjon értékmegőrzőt, ha lehetőség van rá persze. Ha nincs lehetőség értékmegőrzőre, akkor ha többen mennek mondjuk fürdőzni, akkor valaki maradjon mindig az értékeknél, a törölközőnél is figyeljen arra, meg egyáltalán figyeljék azt a csomagot, amit hoztak magukkal, hogy minden a helyén van-e. Ezek alapvetően olyan tanácsok, amelyeket, ha mindenki betartana, akkor nyilván az egyébként nem nagy számban előforduló ilyen strandlopás még inkább kisebb mennyiséget öltene. Egyre több strandon működik biztonsági és strandőri szolgálat, ennek keretében hivatásos, egyenruhás rendőrök teljesítenek szolgálatot a fürdők területén. Ez főleg az épített, mesterséges strandokon működik, a megyékben népszerű Tiszaparton például azonban nincs ilyen. Ha itt lesz valaki lopás bűncselekményének áldozata, a 112-ességi hívót érdemes tárcsázni. A rendőrségnek nincs könnyű feladata a nyomozás során, hiszen általában nincsenek szemtanúk, és a sértett csak a strandolás végén veszi észre a bűncselekményt. Ennek ténye pedig sokszor el sem jut a rendőrségig, mert az áldozatok szégyellik a saját figyelmetlenségüket. Pedig fontos lenne erről minél hamarabb bejelentést tenni a legközelebbi rendőrkapitányságon, és igénybe venni az áldozatsegítő szolgáltatást. A hatóság azonban hangsúlyozza, a lopás elleni legjobb védekezés a megelőzés, a prevenciós kampányoknak köszönhetően pedig Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében is javuló tendencia mutatkozik a lopások száma tekintetében.